Jó, van, megyünk. A jó napot kívánok, itt vagyunk a Takácsok házában, de ők ezt még nem tudják. Ha most megyünk megkérni, hogy főzzenek nekünk valamit. Nem tudom, hogy milyen érdekes recepteik vannak, de reméljük kiderül. Na gyerünk! Kopogni nem kéne, bazd meg. Jó napot kívánok! Azt szeretném megkérdezni, hogy mit főzöl ma nekünk? Gyümölcsalátot. Köszönjük szépen! De az csak akkor, hogy jó a mesteremet, a segédemet. Mi az is? Pijama! Menjünk, gyere, Jó napot kívánok! Menjünk főzni! Menjünk! főzünk! Menjünk! Elkezdek gyümölcsalátát! Gyújrabi! Te figyelj, te! Megtanultál már olvasni? Nem. Még nem? Badd ki, és te nem vagy! Ne, tudok elolvasni! Biztos. Te mi csinálsz? Gyere már ide, te szerencsés! Mesterkönyv! Ez a szakács Mester! Mesterkönyv! Szakács mesterkönyv! Szakács mesterkönyv! Ja. Az első felvon az mondja, hogy mi kell beletenni, azt én meghozzom. Oké. Na, legyen szíves mondani! A feje még van. Ott a jó. Kell bele álma. Alma! Megvan. Kell bele paprika. Paprika. Alla kiwi. Alla kiwi. Ja, paprika alla kiwi. Már nem tudtam külön vadé. Alla víz. Alla víz. Oh my god, víz. Hát ez fehér. Nem baj. Nem baj. Eine pohár végre tej. Tej is kell. Ül a mester. Uma tej. Mustare. Van maguk. Mustare. Hát akkor még a tormate. Tormate. Ő mondja tormate. Akkor kell még a zsámle. Zsámle. Hoppa, zsemle. Elnézést, de minek kell ebben? Zsemlák, ketchup, vagy mustár, meg miért torma? Opo jama. Örök. Ne kérdezgess, hanem maradj. This is egy nagyon beautiful különlegesség. Különlegesség? This is meine kleine recepte. Árvízte! Eine Brügge tejek nem iszni! Kell... Ázíram! Kell még kakájó! Kakájó! Eine tubusche ketchup? Hadd már halljon a kamera! Mama mustard! Nem marad. Mustare! Ketchupen, torme? Unde kakaóporen? El mustare! Ja, mustare! Én egyébként nem tudom magyarul, csak olyat szólni. És kell egy cukor! Sugare! Oda! Minden sugare! Ez itt mind kő. Na, Ja! aztán. Eine! Liszt kihagyja! Nem kell liszt. Nem tudsz olvasni? Nincs liszt? Nagy tanyér! Hatalmas csöbjök! Csöbjökat... Hasagassa a fülemet, hogy itt ragozzák a magyartot! Kisebb tanyért nem tudok hozni. Jó, Tanyér! az megfelel, minden. Na, eine szeretke tojásos nokádli. Ez intenzív! Akkor kakájó! 12-es karika. Oj, kakájó! Két picike. Ketchupe. Pálya. Non è fölbontate. Mit tette? Non è fölbontate. Víz kell, bedő víz kell. Hülye vagy? Badej. Most teren! Ilyet szorok reggel. Eddig stim. Most még mi kő? Hát még nem kell. Badeg a mustáren sincsenek kibontagátva. Hát de bocsánat ki. Te ilyet kell bele. Mustáren. Hát kell bele.